Roki, tudja, hogy valahol melletted van a kapcsoló, keresd meg, De mert... hol a faszom, már végignéztem mindent. Nem Kérdezd meg Mikit. Nem Miki, az olyan, mint a faszom. Mi? Miklós! Nem reagál semmi. Dehogy? Első áldozó! Hol van a gyertyád, te mocskos állat? Keresd meg már azt a kapcsolót! Rendben. Miki! Ne passogjál, mint a leveli béka, bazd meg, hanem azt mondd meg, hogy kell lekapcsolni ezt a lámpát. Hát meg ki a faszomé az autó? De amúgy azért rég, mert Figyelj, valami figyelj. ajtónyitó van. Milyen autóba ülünk, Miki? Van, friges autó. De melyikbe? Melyik autóba? Azt kell, valószínűleg melyikben ülnék majd. De milyen Astra ez? Egy-két színű vagy a nem azt mondom sem még. Akkor mi a fasz, én nem tudod, hol van az a kurva kapcsoló? Vigyázz, Már Robi. megnézem volna. Ne bazd meg, itt mindig van valami. Ne bazd meg, lelőnek minket, Makeró. Ó, na, Makerót is vitték az UFO. Dehogy? Mester. Faszom, akkor legalább takard le ezt a szart a kezeddel. Egész idáig a pofán. Simogass meg, Miki hátán alszik. Nincs a tükrön valami kapcsolat, én nem tudom. Megérintette, az meg meggyógyult. Ne a CD-t kapcsold be, te barom, hanem a lámpát kapcsold le. Hú, te jó Isten. Ennyi műszaki zsenit. Hallod, ilyen fapados autó, nem tudjuk, hogy kell lekapcsolni a belső világítás. Van az egész kocsiban összesen 2 gomb. Vagy 3. Annál több azért. Én amikor megvettem a Seatot, az első az volt, a könyvet átlagoztam, hogy Engem nem értek, hogy De amikor idefelé jöttünk, valaki felkapcsolta a lámpát, mert égett a lámpa, nem? Hát Miki kapcsolta fel. ezt én biztos nem. Pedig égett a lámpa. Ezt. Akkor is biztos megcsimogattad, baszki. Makeró! valahol le lehet kapcsolni. Királyz. Hogy vagytok? Földrengés!